Sziasztok! A mai videóban egy újabb részletet szeretnénk bemutatni a Sziklakórház II. Világháborús történetéből. Ezúttal arra térünk ki, Budapest ostroma idején milyen lehetőség volt búcsút venni azoktól, akiket már nem lehetett megmenteni. Én Zahár Vilán vagyok a Sziklakórház Atombunker Múzeumból, tartsatok velünk! Budapestet 1944 tavaszán érték el a II. Világháború harcai. Áprilistól folyamatosak voltak a bombázások, novembertől pedig szó szerint csatatérré vált a város. Az ostrom idején tömegével szállították a sebesülteket a Sziklakórházba, az orvosok és nővérek a végsőkig kitartottak, de a tragikus helyzet meghaladta az erejüket. Nem állnak pontos adatok rendelkezésre arról, hogy hányan vesztették életüket a kórházban, de a szemtanúk visszaemlékezése és a körülmények ismerete arra engednek következtetni, hogy magas volt a halálozási arány. Az életért folytatott küzdelem mellett az elhunytakról is gondoskodni kellett valahogy. A kórház rendelkezett ugyan hullakamrával, de a kaotikus helyzetben nem mindig nyílt lehetőség a holttestek elkülönítésére. A halottak olykor órákig hevertek élő sorstársaik között. Kellemetlen volt, de azokat nem tudták azonnal elvinni. Például a maga aludt egy 3 ágyas 5 emberes helyen, ha 2 közülük meghalt, az kicsit kellemetlen, de elsősorban a sebesültekkel kellett foglalkozni, és csak utána azokkal, akiknek már nem lehetett segíteni. A Sziklakórház dolgozói mindig törekedtek arra, hogy valamilyen azonosítóval lássák el a holttesteket. A katonák esetében ezt a funkciót a hadsereg azonosító bilétája töltötte be, a civilek esetében azonban már sokkal nehezebb volt megoldást találni. A személyzet egy kartonpapírból készült azonosítót használt, mely tartalmazta a nevet és az alapvető személyes adatokat. A karton azonban nem eléggé tartós anyag, nem is megbízható, nem jelentett garanciát arra, hogy később is szolgálja az azonosítást, így igyekeztek más anyagokat is felhasználni, így fémből vagy fából készült azonosítókkal is dolgoztak. További akadályt jelentett az azonosítás során, hogy a háború zűrzavarában a kórház adminisztrációja összeomlott. A sebesültek egy részénél semmilyen személyes okmány nem volt, és adatfelvételre sem mindig jutott idő. Amennyiben ismeretlen volt a holttest személyazonossága, legalább azt igyekeztek jelezni, hogy honnan szállították őt be. A kórházban egy katolikus pap teljesített szolgálatot, így utolsó kenet feladására, imára volt lehetőség, méltó temetésre azonban nem. A holttesteket általában éjszaka vitték fel, napvilágnál ugyanis a felszíni harcok miatt életveszélyes volt felmerészkedni. Vagy a Szentháromság utcára vezető kijáraton keresztül vitték fel a holttesteket a környező udvarokba, vagy a főbejárat mellett lévő rézsűbe temetkeztek tömegsírokba. Ez nagyon kockázatos volt, úgyhogy a legtöbb esetben önkéntesek vállalták magukra. A Várhegy lejtői az ostrom végére gyakorlatilag temetővé váltak. A tömegsírokban nyugvó elhunytak újratemetésére csak 1946-tól, azok exhumálását követően volt lehetőség. Ennek köszönhetően azonban mára a Sziklakórházban meghalt emberek nagy része rendes körülmények között temetőben nyugodhat.